Sziasztok! Megnézzük 2026-os évben a nyilas érdekeltségűek mire számíthatnak, mit hoz számukra. Nyilas érdekeltség az én értelmezésemben lehet naphold aszcendens és bolygócsoportosulás és minden egyéb, amit az egyén saját képlete mutat, és ehhez célszerű jól ismerni a képletet, illetve magadat, hogy mennyire jellemző rád általában véve a nyilasoknak szóló energia, mert egyáltalán nem jelenti azt, hogy van bármilyen olyan látszólag jelentős dolog a képletedben, amitől te nyilas érdekeltségűnek számítasz, mégis lehetséges ez. Hogy hogyan van, ez kicsit bonyolultabb, mint ahogyan ezt így elmondják, de ha ide találtál, akkor biztosan lesz számodra valami olyan mondat, amitől ez a videó neked szól. Mivel én úgy csinálom a kirakásokat, hogy nem csak megnézzük, hogy milyen energiák érkeznek az egyes hónapokra, hanem minden nehéznek ítélt időszakra javaslatot is teszek, hogy hogyan tudod ezt könnyebbé tenni, hogyan tudod a nehezebb energiákat átalakítani örömmé és boldogsággá, és ez csak rajtad áll. És bármennyire egyszerűnek és hihetetlennek és bagátelnek tűnik, én arra biztatlak téged, hogy próbáld ki. Semmi olyat nem csinálsz, amivel kárt okozol, és épp ebben a pillanatban, hogyha nem kerül semmibe, csak nekem egy kis plusz munkában, meg kis pluszba, akkor én mindig bele szoktam vágni, és ezeknek a hatására hát elég különleges dolgokat sikerült az életemben megtenni. Többek között azt is, hogy most itt ülök, és neked videót csinálok. Úgyhogy lássunk is hozzá. Ezzel a Gilded Rivári Tarot kártyával készítek, vagy kérek minden hónapra energiát, jellemző energiát, és kiegészítésként pedig ezzel a őszi Lenormand kártyával. Ez egy nagyon különleges kis kártya, nagyon könnyű, szép energiái vannak. Sokkal inkább szeretem, mint azt a nehezeket, mert nekem az a célom, az a feladatom, azt érzem feladatomként, hogy az embereknek megmutassam, hogy miért, hogyan tudunk boldog és örömteliek lenni, hogyan tudjuk úgy megélni az életet, mert ez kifejezetten a saját döntésünktől függ, hogy hogyan éljük meg az életünket. Úgyhogy ennek megfelelően hozzá is kezdünk most. Tehát a kérdés az, hogy 2026-os évben a nyilas érdekeltségű emberek számára mit hoz a 2026-os év első hónapja, a január. A január mit hoz a nyilasok számára? Nem jó? Így. Jó. Január, február, március, április, de így most letakarom, vagy mindjárt mutatom, május, június, és aztán a júliusra kérek augusztus, szeptember, október, november és december. Wow! Hát de gyönyörű lap jött ki a végére, és akkor megnézzük a kiegészítő információk, hogy miről szólnak itt ebben az időszakban. Ugye letakartam, mert hogy a női főszemély jött ki, aki nem biztos, hogy így annyira szeret.
a YouTube, úgyhogy ezért tudjuk, hogy mi van ott, főleg, hogy itt van a férfi főszemély, tehát nem a párja, de majd beszélünk róla. Na, akkor januárra milyen kiegészítő információ jön? Lássuk. Február, március, a nyilasok számára április, május, június, július, augusztus, szeptember, október, november, december. Júj, decemberre 2 nap jött ki. Hát a nyilasoknak a decemberre az csoda lesz. Wow, ez gyönyörű. Ja, hát az egész egyébként az, bár jöttek ki olyan lapok, amelyek csak a kósnál meg a bikánál voltak, de jó, nagyon-nagyon izgalmas. Hát, kezdjünk is hozzá. Lássuk, itt a január hónapra a labirintus jött ki, és a kutyalapja. Úgy hiszem, a januárt úgy is megélhetitek, hogy el vagytok tévedve. Nem úgy érzitek, hogy lehettek egy olyan szituációban, hogy nem találjátok a megoldást, nem találjátok a kiutat, nem tudjátok, hogy most merre menjetek. A kutya lapjával kiegészítve én viszont azt mondom, hogy ne adjátok fel. Lehet, hogy egy baráttól, vagy valamilyen egyéb támogatótól érkezik valamilyen segítség. Akinek nem érkezik segítség, az kérhet égi segítséget, méghozzá úgy, hogy ha ilyen kilátástalannak látszik a helyzet, akkor ha szoktál imádkozni, akkor imában, ha meg nem, akkor csak úgy bele a vakvilágba, egyedül, amikor egyedül vagy, akkor nyugodtan mondd el, hogy kéred, hogy mutassák meg neked azt, hogy mi a megoldás, mi a kivezető, merre van a kivezető út ebből a jelenlegi helyzetből, mi a megoldás, mi az, amit neked, merre vezesd te az életedet, jelenleg mit kellene tenned. Nem egy rossz helyzetről van itt szó, hanem csak inkább, hogy úgy érzi az ember, hogy ő most valahol oda van, bele van ragadva. Tehát, hogy így nem mozdulnak a dolgok, állóvízszerű megélése lehet, és ilyenkor arról is lehet szó, hogy egyszerűen azért, mert nem kérsz, hogy itt pont ez lenne a lecke, hogy megtanuljál kérni ilyen módon égi segítséget. Vagy emberektől és ez mindenkire más. Tehát, hogy tudsz-e emberektől például segítséget kérni? Tudsz-e baráttól segítséget kérni, vagy támogatástól, vagy főnöktől, vagy bárkitől? Mert nagyon sok esetben az a helyzet, hogy azért járja az ember köröket ugyanott, hogy megtanulja azt, hogy hát lehet a másiktól segítséget kérni, és nem leszek ettől sem rosszabb, sem gyengébb, sem tudatlanabb, hogyha én segítséget kérek. Nagyon gyakran ezt az ego büszkesége okozza bennünk, és sokszor erről van szó, hogy ezt kell legyőzni magunkban. No, és megnézzük a februárt, itt kijött a kert, és a szív lapja. Hát a kert ugye az azt jelenti, hogy a nyilvánosság előtt, vagy valamilyen nyilvános rendezvényen ránk találhat akár a szerelem, de az is lehet, hogy nem romantikus kapcsolatról van szó, hanem hogy a nyilvánosság előtt is merjük vállalni az érzéseinket. Tehát, hogy kimerjük mutatni, hogy mi bizony fájdalmat érünk meg, mi bizony nehézségekkel küzdünk, ugye itt a kérés,
Ez ezt is jelentheti, hogy bemerjük ismerni azt, hogy hát vannak nehéz pillanatai az életünknek. Ezt is jelentheti, és azt is jelentheti, mint mondtam, hogy megérkezik a szerelem. Ez mindenkinél mást jelenthet, mást megélést jelenthet. Aki párra vágyik, én nem biztos, hogy annak azt ígérném, hogy megérkezik a nagy ő. Sokkal inkább mást. Tehát sokkal inkább arra biztatnám, hogy a belső érzéseivel nézzen szembe, és hozza azt a felszínre, mert hogyha társra vágyik, akkor valószínűleg ez a belső érzelmi bezárkózás, ez ami megakadályozza, ez egy akadályozó, egy falat képező energia, ami nem engedi ki ezt a szív energiáját, hogy csatlakozzon hozzá valaki más. És ezért van itt nagy hangsúly azon, hogy most hogy nyilvánosságra kerüljönnek az érzések. És márciusban pedig megjelenik a szerelmes nő és a levél napja, és a szerelmes nő az lehetsz te is, ha te nő vagy, de lehet, ha te férfi vagy tehát hogy lehet valaki más is az életedben, akinek az üzenete, vagy akinek a kommunikációja nagy hatással lesz az életedre. Ha te vagy, akkor neked a kommunikációd változhat meg, akár ennek hatására is, hogy te kimered egyszerűen mondani azt, ami benned van. Kimered mutatni az érzéseidet. Hogy megmered mutatni, és ettől leszel te szerethető. Mert az nagyon gyakran van, hogy azt hisszük, hogyha én megmutatom, hogy nekem milyen gondolataim vannak, akkor én nem leszek szerethető. Igen, biztos lesz olyan ember a jelenlegi környezetedben, aki azt mondja, hogy hát ezzel nem tudok én együttműködni. De őrá tényleg szükséged van? Vagy csak egyszerűen annak a társadalmi normának akarsz megfelelni, hogy az embernek sok barátja van. De ez nem biztos, hogy ez egy mindenki számára helyes norma. Van, aki egy befele forduló típusú ember is akkor érzi jól magát, hogyha ő magába mélyedhet, és ő tulajdonképpen csak azért barátkozik, és játsza el azt a szerepet, hogy én a külvilág felé jópofi vagyok, mert ezt várják tőle. De valójában ő a legjobban akkor érzi magát, hogyha ő a saját gondolataival elvonulhat, elmélkedhet dolgokon. Például egy levelet is 25 féleképpen át tud gondolni, vagy egy írást, és aztán pedig miután felkelt ebből az állapotából, akkor eljátsza azt, hogy haverok, de jó, hogy itt vagytok, itt minden olyan szuper jó, miközben az egy szerep. Lehet, hogy ő maga sem tud róla, de mégis egy szerep. És itt áprilisban meglátjuk, vagy megérkezik a ház és a felhő. Látjátok, ez nem egy olyan nagyon sötét felhő. Ez lehetséges az, hogy az otthonban, vagy a családban ezeknek, hogy megmutatod magad, negatív visszhangja lehet. De ha egy család nem tudja elfogadni, hogy én milyen vagyok, akkor az a kérdésem, hogy milyen családról beszélünk. Az én családról alkotott elképzelésem az, hogy elfogadjuk a másikat úgy, ahogy van. Tiszteletben tartjuk, hogy ő olyan, amilyen, és szeretjük. Vagy nem, de azt is el lehet fogadni, hogy nem szeretem a családtagjaimat. Mert hogy a családtagjaim ugyan vérszerinti kötelék fűz hozzájuk, de egyáltalán nem biztos, hogy ők a lelki családom tagjai. És abban a pillanatban már teljesen különbözőek lehetünk, és különbözőképpen éljük meg az életet, és
és akkor nem feltétlenül jön belülről ez a tiszta, őszinte szeretet. Márpedig, hogyha csak ilyen látszat szeretetet, ezt a felszínes szeretetet nagyon hangsúlyosít, úgy látom, a felszínesség a nyilasok esetében. Itt nagyon jó lenne itt a mélyre merülés, az őszintesség megélése, mert az hoz majd itt megoldást. És itt van a 26-ossal, a május hónapban a könyv. Nyisd ki az életed könyvét, és a fájdalmakat, mert így a korbács is jött kiegészítésként, mert a fájdalmakra a megoldást a könyvben van, az írás. A könyvben megtalálod ezeket, amiről beszélek, hogy a te életedben miért élsz te meg fájdalmat, ki miatt, kinek akarsz megfelelni, ami miatt te úgy éled meg az életet, ahogyan. Mint ahogy mondtam, itt ezekben a hónapokban nagyon fontos volt a felszínességnek észrevétele, annak a meghaladása. És itt van júniusban a bölcsesség bagjai és a crossroad, a kereszteződés, amikor el kell dönteni, hogy merre mész, a nap felé, vagy inkább kitérőt teszel jobbra-balra, hogy megfelelj másoknak. Melyiket utat választod? Ez a te döntésed. És nincs olyan, hogy nem döntesz. A nem döntés az is egy döntés, és az a döntés azt jelenti, hogy én nem csinálok semmit, csak várom a sült galambot, hogy majd valaki más helyettem megoldja életem problémáit. És bár az ego tiltakozhat ez ellen a kifejezés ellen, hogy jaj, bizonyát valamikor nem én döntök, de mindig te döntesz. Mindig. Csak nem akarod vállalni a felelősséget. És lehet, hogy ez most kifejezetten nem kedves, de én nem igen, én nem ez a látszat vagyok. Egész életemben ezt kerültem, és pontosan ezért most sem fogok másképp reagálni, vagy másképp viselkedni, tehát, hogy itt a lényeg az, hogy elfogadjuk, hogy mindig döntünk. Akkor is, ha azt hiszük, hogy nem, de akkor is igen. És júliusban pedig megint megérkezik egy levél. Tehát itt nagyon fontos lesz az, hogy te hogyan éled meg ezeket az üzeneteket, a kommunikációkat, ami feléd érkezik, mert itt lehetőséged lesz lezárni, befejezni azt a viselkedési módot, amit eddig követtél egy-egy kapcsolatban, egy-egy hírrel, összefüggésben. Itt rajtad múlik, hogy a döntéseden. Az egész életünk arról szól, hogy milyen szándékból teszünk dolgokat. Ha a menekülés szándéka vezérel bennünket, akkor minden tettünk mögött az elkerülő magatartás van. Tehát, hogy amikor azt mondjuk, hogy hát ez a levél, ez lehet, hogy nem túl kellemes, de hát tulajdonképpen ez belefér egy nagy felét. Ez a menekülés, ez a pisziség, ez nem a tiszta valóddal való harmóniába kerülés, nem? Ez nem azt jelenti. És itt a koporsó, az nem azt fogja eredményezni, hogy akkor te neked kevesebb lesz a problémád, nem? Egy csomó dologgal több lesz a szőnyeg alatt, egy csomó mindennel többbe kell majd szembenézni, ha egyszer végre odaérsz, hogy ezt megteszed. És már pedig oda fogsz érni, nem tudni mikor, itt az idő napja a következő, tehát augusztusban nem tudni, hogy mikor fogsz odaérni, de oda fogsz érni, és itt a kassa is azt jelenti, ebben az értelemben én nem nagyon szoktam használni, hogy itt lehet, hogy jön valaki. Itt magadnak van a lehetőség arra, hogy te átalakulj, te másképp lásd a dolgokat, te megváltoztasd azt magadban, amit gondoltál. Viszont itt a kasszával azt is jelentheti, hogy jön valami külső körülmény,
ami arra kényszerít téged, hogy megváltoztasd. Szerinted melyik a jobb neked? Ha te változtatod, vagy ha jön egy, megvárod a külső körülményt, és majd az változtat meg téged. Csak az idő a kérdés, hogy mikor következik ez be. És ez a te döntésed. A várás, mint mondtam, nem megoldás. Az a sült galambra való várakozás, de nem döntés. Mindenképpen elérkezik, csak a módja nem mindegy. Tehát ez az átalakulás két módját mutatja egymás mellett ez a két lap, és a döntés ettől függ, hogy te beleállsz-e, gyorsan túljutsz rajta, vagy pedig megvárod azt, hogy a kívülről érkezzen. Ha te itt beleállsz, és te megváltoztatod, akkor a kaszának a jelentése nem azt jelenti, hogy ennek ellenére jönni fog a rossz, és a külső megváltoztatásra irányuló energia, hanem a betakarítás. A döntésed gyümölcsét leszüretelheted itt, mert megérik rá az idő. Érzékeled a különbséget? Tehát, hogy a döntéseink hatására így meg tudnak változni a dolgok, illetve így változnak meg a dolgok. És ez itt így múlik rajtunk az egész életünk. És októberben, de hogy is szeptemberben a kígyó és a szerencse lóhere lapja jött ki kiegészítésként. A kígyó, aki lehet gyógyító, ugye a kígyóméreg az megfelelően adagolva gyógyító energiával vagy gyógyító erővel bír, de a kígyó lehet a bűnben lévő, a pletykálkodó, az eláruló, a becsapó energia is. Megint a döntésünknek a függvénye, hogy mihez kezdünk. Itt van a szerencse lóhere, ami azt mutatja, hogy mindegy, hogy idáig hogy jutottál el, hogy beleálltál-e itt meg itt. Itt mindig van lehetőséged megváltoztatni, itt választhatsz még mindig, hogy a kígyónak a gonosz oldalát választod, vagy a gyógyítót. Itt van veled a támogatás, az égi segítség, a szerencse a te oldaladon áll. Csak a hitettől függ, hogy ez a szerencse támogat-e téged, vagy megvéd a nagy bajtól. Érzékeled az érem két oldalát? A lóherének, hogy most sárga-e vagy zöld? Tőled függ. És ez is attól függ, hogy októberben megérkezik-e a férfi főszemély az életedbe, hogy hogyan döntesz itt végig. Ha megérkezik, akkor a nyilvánosság előtt is felvállalva érkezik meg. Ha pedig olyan módon döntöttél korábban, hogy megérkezik, akkor lehet, hogy a nyilvánosság megszól érte és elítél, mert olyan személy érkezik, aki ahhoz az energiához passzol, amit te nem akarsz megváltoztatni. Hogy milyen érkezik itt, ez a döntéseid eredménye. Nagyon ezt érzem, hogy itt végig itt a felszínességet kell neked egy mélyebb tartalommá átalakítani magadban, megengedni magadnak, hogy itt a szíved energiája egészen innentől, tulajdonképpen innentől kezdődve, hogy megengedd magadnak, hogy kibontakoztasd a belső énedet, mert itt vár rád októberben az energia, vagy érkezik be az életedbe, az az energia, aki lehet egy felvállalt kapcsolat, aki stabil és jó lehet a számodra, vagy te magad, ha te férfi vagy, te magad várhatsz egy ilyen szerethető, mélyérzésű személyé, akit bárki szívesen felvállal a nyilvánosság előtt,
vagy pont nem. És ez itt végig a te döntésed. És itt novemberben megérkezik az újdonság, megérkezik az új erő, ami lehetőséget ad arra, hogy itt bármi is történik októberben, észhez térj magadhoz mérten, megértsd, hogy mi történik, és az beérkező új energiát, az új személyt, az új információt, a magadnak, a te személyiségednek az új oldalát beenged, és megenged magadnak, hogy ez a boldog gyermeki éned előtörjön belőled. Ez a gyermekként még tiszta voltam és szép, az egyik versben ez így van benne. Tehát, hogy megengeded magadnak ezt a gyermeki tisztaságot, ezt a szívednek a mélységét. De mindegy, hogy itt mi történik, bár ez így nehezebb lesz. Tehát ez a nehezebbik változat, hogyha itt kell egyszerre az egészet egy tolvonással átírni, de még mindig van választási lehetőséged, még mindig kapsz a sorstól, az élettől olyan támogatást, hogy aztán végül decemberben ezt a 2 napot éld meg, hogy minden tökéletes legyen. A decembered, az év végéd abba az irányba visznek ezek a dolgok téged egész évben, hogy a decemberre megtapasztald, milyen a tökéletes létállapot. Beleértve a szeretett párkapcsolatot, a gyermeki gondtalanságot, az örömöt, a te szexuális, szexis lényednek a kifejeződését, szóval, hogy így mindent megtapasztalhass. Ez a nap, ez azt jelenti, a 2 nap az én értelmezésemben, hogy az életed egy olyan csodaországgá változhat, de csak rajtad múlik. Itt végig a lehetőségeket mutatják a lapok, különböző módon fogja az élet elé tárni, különböző oldaladat fogja megmutatni, hogy mi az, amivel most éppen jó lenne, ha szembenéznél. Neked semmi más dolgod nincsen, mint hogy beleállni ebbe az energiába, és folyamatosan dönteni. És ebben az esetben várhatod a karácsonyi csodát, ami a részed lehet. Én kívánom, hogy ezt végig tud így csinálni, és ez a karácsonyi csoda megérkezzen a jövő évben az életedbe, mert ez egy csoda. És most ez így elmondva könnyűnek hangzik, de vedd elő többször ezt a videót, és bármikor úgy érzed, hogy nehéz valami nehézség van az életedben, hallgass végig. Én bízom benne, hogy segít. Egyéni konzultációra is jöhetsz, ha úgy érzed, hogy újra szükséged van valami finomításra, útbaigazításra, az év közben is bármikor, de én határozottan azt érzem, hogy ez a csoda, ez ott van belekódolva az életedbe, a jövő évedbe, mert a jövő év az mindenkinek a csodák éve lesz, csak hogy hogyan éli meg, azt mindenki a saját döntésének az eredményét látja. Kívánom, hogy boldogan éld meg, kívánom, hogy ami itt látszik, itt megmutatkozott, azt végig tud csinálni és meg tud élni. Minden jót, sziasztok!